Jó reggelt, jó munkát kívánok! Induljon az edzés, az első gyakorlat, kitörés előre jobb lábbal. Csinálok itt egy kis helyet magamnak, az a jobb lábam. Oké, indul az 1 perc. Kitörés előre jobb láb. Nem kell vele sietni, mindig a jobb. Történt ugyanis, hogy azt hittem, hogy mára elromlik az idő, és nem terveztem kinti forgatást, de gyönyörű idő van. Nem is lett sokkal hűvösebb, de ami az igazán jó, hogy van egy icipici szél, és vannak felhőcskék, úgyhogy ilyen kellemes szűrt fénybe tudok tornázni, ami nekem ugye nagyon jó, mert a napsütésben sokkal nehezebb. Úgyhogy hát addig néztem az eget, amíg egyszer csak úgy döntöttem, hogy itt kint lesz a torna, és nagyon jól döntöttem. Persze a végére melegem lesz, ez mindig így szokott lenni, de az nem baj. Viszont nagyon kellemes csinálni. Teca is úgy döntött, hogy velünk tart, mert tényleg gyönyörű az idő. Nagyon jó. Figyelj, jön a következő 1 perc. Kicsit előrébb jövök, mert a feladat kitörés bal lábbal hátra. Ez a bal, és az megy hátra, és indul az 1 perc. Hasonlít az előzőhöz, de mégis egész más. Abban hasonlít, hogy mindig a jobb lábban elől és a bal lábban hátul. De ugye itt most a jobb láb a körzőhegye, azt szúrtuk le, az előbb meg a bal láb volt a körzőhegye, ami hátul volt, az nem mozdult. Párhuzamosak a lábfejek, köldökünket behúzzuk, mit kell még mondanom. Viszi föl a pulzust, de ezzel az a célunk. Ha a kitörést valami miatt nem szereted, akkor ugye sima guggolást kell csinálni. Tehát nincs lábzárás, viszont akkor 2-szer 1 percet kapsz ugyanabból a gyakorlatból, mert ha nem zárod a lábad, akkor is a jobb van elől, a bal láb van hátul, az első gyakorlatban is, meg a másodikban is, és így térthajlítás. Nagyon jó. Hopp. Döntött törzs, párhuzamos lábfej, enyhén hajlított tért, köldökbe húz, mély tartás, és váltott kar föl, jobb kar föl, bal kar föl. Úgy dolgozz, hogy ne is lásd a karodat. Ne felejtsd el a köldöködet. Jól húzd be, ez az, ami megtámasztja a derekadat. Ha valami miatt úgy érzed, hogy mégis ez a derekadat túlzottan igénybe veszi, akkor támaszkodj meg a combodon, a tenyereddel, és váltott karemelést csinálj, onnan lentről föl a füled mellé. Megmutatom egy ismétlésben, így néz ki a jobb, így néz ki a bal. Oké? De ha megy támasz nélkül is, akkor úgy csináld. Most ebben a gyakorlatban a mélytartásból indulunk, a törzs mögül. Nem engeded leesni a fejedet, nem görbül a hát se előre, se hátra. És pont szimmetrikusan sikerült befejezni. Most egy mérlegállás jön, váltott láb megy hátra. 4 ütemű lesz, jobb láb indul hátra, aztán majd a következőben a bal. Karok mélytartásban, megy az óra, jobb láb hátra, dőlj, ameddig sikerül, magas tartás, mélytartás, kiinduló helyzet, bal láb hátra, magas tartás, mélytartás, kiinduló helyzet, jobb láb hátra, karemel, visszahoz, kiinduló helyzet, bal láb hátra, olyan mélyre süllyedj, és olyan magasra emeld a lábad, ahol még jól megy, ahol még bírod, és biztonságosnak találod. Tudod, az elvem az, hogy legyen minden edzésben egyensúlygyakorlat. Ha nehezen megy, akkor is gyakorolni kell. Lehet egy kicsit kapaszkodni, tehát ha állsz egy fal mellett, és meg kell csinálnunk még ballal is, hiába szól az óra, vagy egy bútor mellett, egy stabil bútor mellett, akkor abba is belekapaszkodhatsz, de próbáld meg minél kevesebb kapaszkodással. Most jön a kitörés ballal előre,
az a bal láb, az megy előre, 1 perc indul. És ugye már a nap is magasabban jár, mert nem reggel van, de mégis így, hogy a felhők azért részben takarják, így nem zavaró. Engem se csak hunyorogva látsz, hanem néha kinyitom a szememet. Óriási. Nincsenek már fecskék, sehol nem látok. Reggel se láttam, pedig itt voltam kint. Szerintem elindultak. Bár nagyon finom, meleg az ősz, és lehet, hogy tévedek, csak ma nem jöttek erre. De az is lehet, hogy tényleg elindultak. Nem baj, várjuk őket vissza. És majd jelentkezem ugye fecske jelentéssel tavasszal, amikor visszatérnek. Számíthatsz rám, szemem a pályán. Nagyon jó. És most jön majd a jobb láb hátra. Az a jobb láb, az megy hátra, indul az 1 perc. És ahogy mondtam, ez akár lehet egyszerű guggolás is, haránt guggolás is. Én azt hiszem, hogy a Tecában vannak ilyen színésznői hajlamok. Igen, Teca, rólad van szó. Mert szerintem ő is érzi azt, hogy én ilyenkor más üzemmódban vagyok. Nem arról van szó, hogy magamban beszélek, hanem ugye egy felvétel készül, és szerintem ezt ő sejti, hogy ilyenkor én nem a szokásos itthoni tevékenységemet végzem, még akkor se, hogyha egyébként itthon tornáznék magamban. Van még szerintem 3 darab, és azért fekszik be a képbe, mert ebből ő se akar kimaradni. Azt nem feltételezem, hogy azt is tudja, hogy ti szeretitek őt, mint én. Szerintem egyszerűen csak velem akar lenni ebben a különleges helyzetben. Kérlek szépen, most jön az, hogy váltott kar le. Tehát egy kicsit nehezebb a variáció, döntött törzs, csípőszéles terpesz köldökbe, húz, magas tartás, óra megy, és innen magas tartásból egyik le, másik le. Ha ez nem esik jól, akkor csináld az előző figurát, amikor mély tartásból emelted magas tartásba a karokat, mert ugye ott egy kicsit könnyebb volt maga a kiinduló helyzet. Ha pedig az is nehéz volt, és most is érzed, hogy ez túl sok, akkor csináld a combtámaszos variációt, amit megmutattam. Ugye a könnyített változatot. Akármelyiket választod, legyen egyenes a gerinced, és legyenek hajlítva a térdek. Köldökbe húz. Nyújtva tartod a gerincedet. Nagyon fontos, nem hagyod, hogy begörbüljön, mert ez a gyakorlat úgy ér valamit egyáltalán, sőt, úgy nem fog terhelni, hogyha egyenes törzsel végzed. Jaj, de szép, ez is megvan. Hát most jön az izgalmas mérlegállás, ami már csináltunk hátrafelé, ezt most oldalra fogjuk. Ez mindig egy kicsit nehezebb, remélem, hogy nem nagyon fog fölborulni. Váltott lábemel oldalra, törzs dönt, karemel 4 ütem. Na, mély tartás, jobb lábemel, magas tartás, mély tartás, kiinduló helyzet, bal lábemel, megpróbáljuk egy vonalba tartani a törzsünket és a emelkedő lábat, és kiinduló helyzet. Nyugodtan, lassan, megfontoltan, és olyan mélységbe, vagy magasságba, ahol még biztonságban érzed magad. Hidd el, hogy ha billegsz, az is teljesen jó. Egyáltalán nem attól függ a gyakorlat sikere, hogy úgy csinálod-e, mint egy artista, vagy mint egy tornász, vagy mint egy balerina, akik ugye soha semmi bizonytalanságot nem mutatnak, hanem a gyakorlat sikere az csak annyi, hogy csinálod. Ha csinálod, igyekszel, próbálkozol vele, hát most ugye jobbra kezdtük, balra fogjuk befejezni, tehát ha nem hagyod ki ezeket a gyakorlatokat, akkor a teljesítményed 100%-os, még ha billegés is van benne, vagy le kell tenni a lábad, akkor is
Nagyon jó, megcsináltuk az oldalmérleget is, remek. Most pedig megyünk le a talajra, a 9. gyakorlat jön. Egyszerűen ráülünk a sarkunkra, és onnan elemelkedünk. Tegyél valami puhát a térded alá, hogyha szükséges. Megmutatom, hogy kell szabályosan, és azt is meg fogom mutatni, hogy lehet csalni, amit nem javaslok. Tehát térdelünk, nyújtott törzs, köldökbe húz, mélytartás, egyszerűen ráülsz a sarkadra, és onnan felemelkedsz. Látod, mi történik? A törzsem mindvégig függőleges, legalábbis remélem, de abban biztos vagyok, hogy nem dől előre, szándékosan biztosan nem, mert az lenne egyébként a csalás, hogyha előre dőlnél, nagyon megkönnyítenéd a saját helyzetedet. Nyilván nagyobb baj nem történik belőle, mint annyi, hogy elvesztegetsz egy percet, mert nem jön ki belőle az a comb gyakorlat, amit szeretnénk. Ha szeretnéd, hogy ez a combodnak nehéz legyen ez a gyakorlat, akkor tartsd függőlegesen a törzsedet. Egyébként egy elég combos csokrot hoztam, tehát ez az első, és ez folytatódik. A combjainkat most nem hagyjuk békén. Így megyünk tovább. Belefér még egy. Most mit szólsz, hogy mennyi eszem van, hogy nem teszem le az órát? Mert akkor mindig utána kell mászni. Ez előbb is eszembe juthatott volna. Na mindegy, egy jó pap is holtig tanul. Lebegülés lesz a következő. Életem. Most ő azt hiszi, hogy ezt neki teszem ki. Megőrülök. Nem baj, legalább itt a szélén elférek? Nem bánod? Jó. Lebegülés lesz. Ha kell, akkor nyugodtan támaszkodj hátul, és úgy végezd a gyakorlatot. Ha nem kell, akkor támasz nélkül. Tehát mindig meg kell, hogy érintsem a tecát. Ez lesz a cél. Tehát combodat és törzsedet közelíted, illetve távolítod. Ő csak erre várt, hogy a szivacs végre olyan helyzetbe kerüljön, ahol ő nyugodtan elfoglalhatja magát. Ahogy mondtam, egész nyugodtan támaszkodj meg hátul a tenyereden, és ha nincs ott egy kiskutya, mélyebbre is mehetsz, de ha ott van, akkor is érintsd meg a hátaddal a kiskutyát. Ez nagyon fontos edzői eszköz és utasítás. Tessék komolyan venni. Van még 10 másodperc. Érzed a combokat? Kezdenek fáradni. Pedig ez egy jó hasizomgyakorlat egyébként. És az utolsó. Ó, nagyon jó. Megyünk tovább a combbal. Még 4 gyakorlat. Ebben csak annyi a szerencse, hogy 2 jobbos, 2 balos, tehát azért mindig van egy, amelyik pihenhet. Ülésben kezdjük a jobb lábbal, húzd ki magad, köldöködet húzd be, bal láb pihen, jobb láb emel, 1 perc. Na, megtaláltuk a helyünket. Van, aki ilyenkor leszokta tenni hátul a könyökét. Az is egy jó megoldás. Kicsit könnyít a gyakorlaton, a comb nem dolgozik annyit, mint hogyha fönt van a törzs, mert a tenyereden támaszkodsz. Akár így, akár úgy, a köldöködet jól húzd be. Ha minden kötél szakad, nyugodtan tedd le a könyöködet, de akkor is húzd be a köldököd. Ez a gyakorlat nagyon becsapós, könnyűnek látszik, és mégis, amikor órán előveszem, akkor általában kicsit legörbülnek a szájak, nem örülnek neki a vendégek olyan nagyon, de azt nem mindig túl vagyunk rajta, és mindig örülünk, hogy megcsináltuk. Most ebből 2-szer 1 percünk van, de a második 1 perc az kicsit más lesz, hogy ne unjuk meg. Ez volt az első 1 perc, még mindig ugyanez a jobb láb, indul az óra, húz és tol, húz, tol. Ugye mindig ezt emlegettem, hogy néhány felhő kéne, meg egy icipici szellőcske. És tessék, most itt van tökéletesen. Pont úgy, ahogy jó. Ugye, hogy nem könnyű? Jó, tudom, hogy ez már a sokadik combgyakorlat, de biztos észrevetted, hogy
egy-egy testrész azért hangsúlyosabb egy-egy edzésen. Nagyon nehéz azt úgy elosztani 15 gyakorlatban, hogy mindenki egyformán kapjon. És azt hiszem, hogy ebben az edzésben a combfeszítő a hangsúlyos. Na, szól az óra, de még egy belefér. Oké. Jön a balláb. Nem kéne eltakarnom a tetszát, ugye? Akkor hátrébb ülök. Jó? Oké. Balláb emel, megy az 1 perc. Így van. Nyújtott törzs. Széles mellkas, hosszú nyak. A kis művésznő. Képzeljétek el, hogy mindent ért. Persze, akinek kutyája van, az ezt tudja pontosan, hogy a kutyája nem, hogy mindent ért, hanem már mindent előbb tud, mint ahogy a gazdi. Múltkor teljesen fahangon azt mondtam, hogy jó, akkor 4 órakor indulunk. Mondtam a férjemnek egy olyan hétköznapi hanglejtéssel, amit még szerintem ő se vett észre, amin szintén nem szoktunk meglepődni. És 4 óra előtt 2 perccel a kutya elém állt a lépcsőnél, és rám merett, és a fülét hegyezte ezt, hogy nincs már 4 óra. Tehát mintha az órát is ismerné. Na jó, több csodát nem mesélek, kutyás csodát, mert akinek nincs kutyája, nem nagyon érdekli, akinek meg van kutyája, az pontosan tudja. Jön a következő 1 perc. Ne haragudj, nem akartalak fejbe rúgni, húz és tol. Gyere, ide férsz. Megsértettem. Nem, egyáltalán nem, csak szerintem elege lett abból, hogy itt mozgolódok, és nem tudok nyugodtan maradni, amikor ő pedig egy nyugodt fekvésre vágyott itt a kellemes környezetben. Ez egyébként a 14. gyakorlatunk, és hogy ne legyen csak combos, másrészt, hogy kicsit nyújtsuk is ezt a részt, amit most ugye hajlítva dolgoztatunk, ezért a 15. gyakorlat az éppen az ellenkező oldalra fog majd hatni. Farizmot, combhátsó részét és a hátizmokat fogja elővenni. De ebből van még 10 másodperc. Ez is megvan. 4 ütemű farizom gyakorlatunk pedig a következő lesz. Helyezkedj el hátonfekvésbe. Köldök behúz, eget lehet bámulni. Van egy párhuzamos lábtartás, sarkat közel a fenekethez. Csípő feszít, comb zár, nyit és le. És ez a nyit, ez a párhuzamost jelenti, nem kell nagyobb terpesz. Emel, zár, nyit, le. Emel, zár, nyit, le. Elámulok a felhőkön, bocsánat, hogy nem beszélek, de lehet, hogy nem is hiányzik, hogy annyi dumáljak, de festői az ég. És bizony, nekünk van több diófánk is, de egy, az ott, ahol az autókkal állunk, és a betonra potyogtatja a faleveleit, és a betonon a szél kergeti a száraz faleveleket. Festői az is. Hát lányok, megvan. Bocsánat. Megvan. Megcsináltuk. Gratulálok, és váljék kedves egészségünkre, és jöjjön a nyújtás.